Kosárba tedd bele, Hanna! Hanna, ott a kosárba tedd bele! Bubuka! Bubuka, tedd bele a kosárba! Nézd csak, itt is van Krisztián. Hanna! Gyere, hozd a kosarat! Jó, de szedjed még, Bubuka, van még! Vigyed a kosarat és szedjed! Jaj, mit találtál, ugye? Gyere, te is tündérem! Szedd össze, kiborult! Krisz, szedd a kosárba! Szedd a kosárba bele! Gyere, Hanna! Gyere! Gyere, neked is itten eldugunk egy cukrot, gyere! Itt is, Hanna, nézd csak, gyere! Hanna! Itt nézd csak, ott a nyuszi! Ott a nyuszi! Ott a nyuszi! Ott a nyuszi! Nézzük még erre is! Arra is van még! Gyere! Úgy mi? Rá ne lépj! Gyere, Bubuka, hol a kosarad? Bubuka! Ne dobd a cukrot! Hoppá! Keresed, még van? Nézd csak, Hanna! Hanna! Hello! Itt, nézd csak! Ott! Gyere! Krisz, vedd a cukrot, ott van, és még erre is van. Keressétek a fűbe! Nézzél, cukrot, Krisz! De van még egy, lehetne.